Sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Egy emlékezés szeretnék megmutatni, és egy kísérlettel szeretnék emlékezni atyai jó barátomra, Saselemérre. Őtőle tanultam ezt a kísérletet, fogadják sok szeretettel. A kísérletnek a főszereplőit mutatom be. Ez egy antik krétadarab, az Kohinornak a terméke. Azt hiszem, nagyon sokunkat bosszantott a minőségével. Az egyik, amit rögtön az ember, hogy óvatosan fogalmazok, megtanult a tábla dolgozás során, hogy ezek, bár nagyon sok kavics volt, akkor mindig azzal kezdtük, hogy eltörtük a krétát, mert ahol eltörik, ott mindig puha volt, és akkor az már nem csikorgott. Ugyanis ezeknek a krétáknak az egyik legnagyobb tulajdonsága volt, hogy igen könnyű volt megcsikorgatni, nem is ezeken a táblákon, amit a hátam mögött van, hanem egy ilyen hagyományos, ilyen feketére festett táblát. Nos, Elemér azt mondta egyik alkalommal, hogy nagyon sok fizika tanárt az a vád ér, hogy krétafizikát tanít. Tehát az azt jelenti, hogy füstöl a kréta, jönnek a képletek, és nem sok kísérletet látunk. És erre mondta Elemér azt, hogy pedig a krétával is lehet nagyon jó kísérleteket bemutatni. Sokszor mondjuk, hogy nem jó, ha egy iskolában krétafizikát látnak mindig a gyerekek. És ez valóban igaz. Azonban a krétával is lehet érdekes kísérletet mutatni. Nézzük a következőt. Ezt a krétát megfogom így egész a végénél, és a táblán húzok vele vonalakat úgy, hogy a kréta csikorogjon, amit egyébként nagyon nem szeretünk. Tehát tessék figyelni. Nagyon jól látszik, hogy eltörött ugye ez a kréta két ilyen darabba. Egy picit több, mint a fele az egyik oldal. Nézzünk egy másik krétát. Ez is eltörött, ugyanaz a helyzet, mint az előbbinél. Tehát a kréták ugyanazkor a helyükön pattannak ketté. Hát itt a magyarázatot a kedves tanulókra bízzuk. A kísérletnek a fő mondanivalója, hogy tudatosan idézzünk elő csikorgást a krétával, mégpedig úgy tudjuk a krétának a csikorgását előidézni, hogy a krétának a tövét fogjuk meg az ujjainkkal, és így erős mozdulattal rányomjuk a krétát a táblára, és amikor ezt rányomjuk, akkor kialakul a surlódás. A surlódásból két dolgot kell tudni, hogy van egy olyan, hogy nű tapadási surlódási együttható, és egy nű surlódási vagy csúszási együttható. Na most a kettő közül tudjuk, hogy ez a kettő nem egyforma, hanem a tapadási surlódás együttható mindig nagyobb, és akkor van igazán nagy szerencsénk, hogyha ez sokkal nagyobb. Ebben az esetben az úgynevezett akadó surlódás, a steep slick nagyon könnyen ki tud alakulni. Nézzük meg a kísérletet. Tehát ráteszem a táblára, és elkezdek vele csikorogva. És amikor néhány csikorgás után eltörik a kréta, és tulajdonképpen ez az a jelenség, amit a hullámtanban érdemes a diákoknak, a hallgatóságnak megmutatni. Nagyjából két azonos méretű darabra törik, és ennek az lehet a magyarázata, hogy veszi az ember a táblát, a táblán itt van a kréta, és ezt a krétát itt fogja meg az ember az ujjaival. Ebbe az irányba rányomja, elkezdi csikorgatni, tehát a mozgás iránya az ugye jobbra-balra történik, és valahol itt a közepén törik el a kréta. Ennek a magyarázata nagyon egyszerű, a két különböző tapadási és csúszási surlódási együttható révén kialakuló csikorgás egy viszintes irányú rezgést gerjeszt, ez a rezgés végighalad a krétán, és állóhullámot fog létrehozni, és ez az állóhullám töri el a krétát. Tehát ez azt jelenti, hogy ha le akarjuk modellezni, ez a vége csomópont, a közepén alakul ki a duzzadója, és itt fog eltörni a kréta a nagy deformáció hatására. Semmit sem ér egy kísérlet, azt mondják fizikában, hanem megismételhető. Úgyhogy akkor nézzünk egy másik krétát, ugye az előző az itt van, és ezzel is pontosan ugyanazt végzem el, vagyis megfogom az ujjammal, jó erősen, nekiszorítom a táblának, és elkezdek vele dolgozni.
És amint látjuk, megint csak eltört. Én azért azt látom, hogy nem teljesen egyformák ezek a hosszok, de ebben semmi probléma nincs. Ezt nagyon könnyű megmagyarázni, hiszen ez a kréta, akár tetszik, akár nem, ez nem egy homogén, ezt senki nem mondja, sőt, biztosan tudjuk, aki ezzel dolgozott, hogy a sok kő arra utal, hogy a kréta nem homogén. Azt, hogy pontosan mekkora frekvencián fog eltörni, ezt azért nem nagyon tudjuk megmondani. Azt biztosan tudjuk, hogy a csikorgás eredményeként egy olyan rezgést keltünk, ami egyáltalán biztosan nem harmonikus, az akadó surlódás az inkább ilyen talán négyszögjelhez közelíthetne jobban a leírása, és ugye ebből a rezgésből valamit a táblakréta ki fog választani, pontosan az ő hosszának és a terjedési sebességének megfelelően. Hát három a magyar igazság, akkor nézzünk még egyet, és akkor lássuk, hogy hogyan is működik. Tehát még egyszer mutatom, megfogom az ujjammal, erősen rányomom, elkezdek csikorgatni. Azt hiszem, teljesen meggyőző. Köszönöm a figyelmet. Viszontlátásra.